Csá! Need for Speed, Pro Street, megyünk. A múltkor már itt nekiveselkedtünk ennek a driftelős jóságnak. Nem lett jó vége. És hát az a baj, még egyszer neki kéne durálni magunkat. Itt az a helyzet, hogy itt mindegyiket meg kell nyerni, hogyha minden igaz. Ugye a Szilvikével elmentünk, de szerintem ott egy kis túnolás ráférne az autóra, mert hogy úgy nem érzem. Nem érzem. Legalábbis ott alacsony fordulatszámon lehet kéne neki egy kicsi extra. Nem tudom, hogy csak túnolás kéne. Mindjárt megnézzük, hogy egyáltalán hogy áll a dolog, mert az engine-ből a 3-as megvan, drivetrain-ből a 3-as megvan, forced induction is megvan. Egyébként nem áll rosszul ez az autó egyáltalán. Tehát, hogy ami most mi az fake? A fake az... Fake az pont nem érdekel annyira, hogyha őszinte akarok lenni, meg szerintem a drift autón annyira nem is érdekes. Nitro is rajta van, bár jól tud jönni meg minden, de szerintem az se a legérdekesebb, szóval az autó fel van szerelve. Na most én lehet, hogy ezt a start boostot is, meg talán az end boostot is inkább eltolnám egy kicsit. Megnézzük, hogy mennyire hülyeség vagy nem hülyeség, de úgy érzem nem ártana sokszor. Jó. Oké. Elvileg update-eltem a blueprintet, és akkor hát... hát basszus, nézzük meg. Ha nem megy, akkor meg... nem tudom, valami... hátsó felét könnyíteni. Most már mondjuk késő, de oké. Attól befulladt a gép, megnézzük. Megnézzük. Ha nem működik, észre fogjuk venni. Híró, nálad most kezdődik a betegség? Kitartás hozzá, basszus, mert egyébként az a helyzet, hogy sajnos ebből kilépés nem nagyon van, ahogy én észrevettem, ez inkább csak olyan, hogy van mondjuk egy 2 hét szünetet benne, de mindenki össze-vissza beteg állandóan. Most már egy pár hónapja. Miről maradtál le a múlt héten? Volt egy jó kis Halloween-i horror stream. Egy Pro Street, meg egy Dispatch folytatás. Igazából mindegyiket javasolnám, mert király volt mindegyik. A Dispatchet még mindig nagyon élvezem. A horror, az, ha szereted a horrort, az szerintem kurva jó volt, legalábbis én nagyon jól szórakoztam. Ja. Erre a hétre is hasonló a felállás, csak a pénteki streamre majd Ghost of Yotei lesz. Szia Márton, PS5-re van-e a játék? Hát sajnos nincsen, ez egy 2007-es játék, és nem igazán divat ezeket föléleszteni. Talán majd, hogyha az EA-nek nagyon kell a pénz, akkor belenyúlnak a zsebükbe. Addig viszont ez csak PC-n érhető el, meg hogyha esetleg még megvan a régi konzolod, meg a régi lemezet hozzá, akkor még arra talán. Valami ilyesmi? Hát, ha valami ilyesmi, az a helyzet, hogy ez a játék nagyon sok stílust egyesít, és ráadásul elég jól, úgyhogy nehéz lenne valami hasonlót mondani. Ha kötött pályás versenyzést akarsz, nagyon-nagyon királyat PS5-re, akkor igazából ott van a Gran Turismo, de gondolom azt már ismered. A többire nagyon nehéz lenne, tehát, hogy például egy ilyen driftesre valamit javasolni. A Crew Motorfest ott van, és ez egy jó játék, de nem ugyanilyen. És gondolom azt is ismered. Hát nem tudom, az a helyzet, hogy manapság nem nagyon van ilyen játék. Egyébként egy picit jobbnak érződik az autó. Most így, hogy a boostot átállítottuk. De még mindig nem. Ezeknek vagy ennek az eventnek a vonala, ez nagyon nem érződik. Nem érzem. Mindegy.
Mindegy, a lényeg csak az, hogy mindegyiken menjünk végig. Ha egyszer megvan a score, megvan a score. Nem számít. Továbbjutásba játszunk, nem győzelemre. Igen, ez egyébként valid, hogy össze lehet rakni ugye hasonló stílusú gridet például egy GT7-ben. De egy drift eventet például nem tudom, hogy van a GT-ben is drift, de az olyan, amilyen. Nem tudom. Sajnos nehéz lenne, meg a gyorsulási verseny, nem tudom. Vedd meg mellé mondjuk a JDM-et, mert az azt hiszem már kint van PS5-re, hogyha mondjuk szereted a japán verdákat, meg az mondjuk nagyon drift fókuszú. De a JDM például még egy nagyon-nagyon jó játék. Meg mondjuk mondanám, hogy a 2015-ös Need for Speed, nem, 2016-os, 7-es volt a Payback. De az a helyzet, hogy ez engem teljesen kiidegelt, úgyhogy nem tudnám nagyon javasolni. De vannak jó pillanatai, meg a sztori is egészen sztori benne, de... Az a baj, hogy ezeket a magasságokat már nem karcolják meg manapság. Tehát, sőt, igen, meg se karcolják manapság, tehát nem, hogy megugornák, ez... Igen. De a GT7-ben, ahogy... Igen, itt halljuk, látjuk, ott azért össze lehet rakni jó kis listákat. Főleg, hogy saját autóiddal tudsz eventekre menni, meg ilyenek. Ja. Na jó, nézzük tovább. Szívjuk ki az összeset. Egy win már megvan. Amúgy szerintem ez a dokkos rész a legrosszabb. Tehát itt vannak szerintem a legrosszabb drift pályák. Igen. Igen. A többi helyen szerintem nem fogom ennyire megfényleni ezt. Tényleg már elfelejtettem ezt a... Na, légy szíves, a másik irányba kormányzok fél órája, és nem is nyomog át. Légy szíves, térj magadhoz. Kedves Szilvi. Ez ratyi, nem jó? Igen. Jó. Újra hozzá kell szokni ezekhez a vonalakhoz. Szóval ez a dokkos rész szerintem a legrosszabb. Mármint ami engem illet, lehet, hogy valaki ezt tökre érzi. De nekem ez annyira nem gyere be. Az nagyon közel volt. High speed bónusz. Adjad is, meg kell. Jó. Pakold át a másik irányba, így van. Pakold át a másik irányba, úgy van. Hát ez megint nem lesz jó szerintem, de mindjárt meglátjuk. 3000-re? Nem. Jó. Talán a túlélésig elég. Vagy a túlélésre elég. Meglátjuk. Csak jussunk tovább. Nem nyerni kell. Vagyis hát de nyerni kell, de érted? Én készen állok elküldeni, de úgy érzem, hogy a játék nem áll készen az én szendemre, de mindegy. Most az jó volt. Most nem kellett volna átcsapjon a másik irányba, és jó kis lehettünk volna. Na mindegy. Jó. A pont megvan. A pont megvan, a többi nem számít. Így van, köszöntem szépen. Hát igen, nem tudom, hogy jött ki ez a pályadizájn. De nem, csak túl kell éljük, semmi baj, csak túl kell éljük. Jó van, Híró, köszi, hogy itt voltál.
További szép estét. Basszus, damage-elődött az autóm, azt észrevettem. Na mindegy, hát mit tudunk tenni, basszus. Az autón van egy kis karosszéria damage, a fejemben van egy kis brain damage, ennyi kell, belefér. Let's go. Na gyere, add ide! Jaj, ezt emlékszem. Ó, ne, itt van az a belső szekció az oda-vissza szarsággal, mi? Hát, srácok, kész, én meg vagyok főve, ez a nemezisem. Ez eddig zseniális az egész, érted? És itt jön a fekete leves. Nem is mozog ennyire. Gyerünk, vágd át a túloldalra, húzd ki a célig, kevés lesz. Fasza. Honnan töltöttem le? My Abandonware-en van, de YouTube-on a leírásban a vodok alatt mindig meg van jelölve a link. Valamelyik Ripek verziót ajánlom, általában azok a legstabilabbak. Jó játékot! Gyerünk, gyerünk! Dominál, igen, ez nagyon jó egyébként. Itt mindig az elején megkapom, hogy ó, de jó vagy, basszus, minden, érted? Elhiteti velem a játék, hogy valamit tényleg jól csinálok, meg ilyenek. Aztán jövök ide a végére, és nem kapok pontot, aztán meg a képembe vágja, hogy hát, majdnem. Nézzek, 2500 pont, dead. Hello Mikó, jó estét! Hello, hello! Kormányzás az elejét irányítod, hátulját meg gázadással. Amúgy köszönöm Tamás a követést, nagyon szépen köszi. Igen, az rendben lenne, egyébként nincsen bajom a drift mechanikával. Csak azzal van bajom, amikor ilyen trekkeket benyom, ahol nulla flow van az egészen, és ott adja a legtöbb pontot, ahol nem tudsz mozogni se az autóval konkrétan. Tehát, hogy volt olyan run, amikor, nem is tudom, valami 6000 pontot kaptam egy runba, amikor kb. 2005 fölött, na jó, nem, 3000 fölött konkrétan megnyerted az eventet, volt 6000 ponton. Tehát, hogy nagyjából megvan a mechanikája a dolognak, meg tetszik, meg minden. Azt nem szeretem, hogy kéne kapjad a pontot, itt van ez a hülye szekció, gyök 2-vel tudsz csak menni. Na mindegy, igen, szóval... És például átvágom a másik oldalra, és nem kapok egy kurva pontot se. Tehát, hogy ez mi a szar? És hogyha megnyerem ezt a retkes szériát, még ki se tudok lépni. Mert muszáj. Amit nem is értek egyébként. Tehát, ha valaki meg tudná nekem magyarázni, hogy egyáltalán akkor miért adja föl a lehetőséget, hogy megnyertem a napot és menjek ki, amikor tudja a játék jól, hogyha kilépek, akkor segbe dug. Na mindegy. És erre benyomja ugyanezt a bullshit nulla flow-val rendelkező pályát megint. Ha egyszer nem lett volna elég, hogy segbe dugnak, még egyszer, tessék, do it again, let's go! Úgy van. Nyomjad neki! Mert hát miért is? Miért is lenne elég egyszer elfogadni a saját bukásomat? Ha megtapasztalhatom kétszer egymás után. Ó, igen, ezt imádom én.
Ugyanúgy 2500 pontért. Tehát, hogy... Na mindegy, akármit csinálok, nem ad pontot normálisan. Mert gondolom a középső szekción adná a nagy pontokat, és ott nem kapok. Ha gyök 2-vel jövök át, ott az a baj. Ha gyorsan próbálnék átjönni, akkor az a baj, mindennek neki megyek. Hát lenyomok egy olyan első szekciót, érted? Fullos. Úgy van. Ott nézd, várjál, ott vannak pontok ám. Várjál csak. Lehet, hogy csak ezt kell csinálni, csak bele kell menni a falba. Lehet, hogy tényleg csak bele kell menni a falba. Na várjál. Lehet, hogy megvan a tak. Szép driftek. Na, csúszva a falba állsz. Yes. Oké, let's go. Ezt tudom csinálni egész nap. Falba menni az a specialitásom. Úgy van. Úgy van. Szereti a játék. Menj a falba. Amikor csak simán falba mentem, azt jobban értékelte a játék. Hát ennyi. Falba mész, kész, win. Easy. Na, hogyha szenvedtek ti is ezzel a résszel, csak menjetek neki a falnak, és minden rendben lesz. Megígérem. Aha. Na várjál, most... Majdnem ugyanaz a... Ja, nem ez... Aha, értem. Most újra... Basszus, el is felejtettem, hogy ezt már múltkor is megállapítottuk. Igazából 6 event van, de csak 3 layout. És csak csináld meg mindegyiket kétszer, mert lusták vagyunk normális eventeket készíteni. Let's go! Oh god. El tudom képzelni a stúdióba. Srácok, már vége lenne a játéknak, valahogy ki kéne tolni még a végét. Úristen! Mit csináljunk? Szerintem tegyünk bele izgalmas eventeket, stb. Bármit, amivel még kicsit élvezhetőbbé tehetjük a végét a játéknak. És ez az a srác, aki ki lett vágva az ablakon az épületből, aki tudja a mémet, azt tudja. És akkor megszólal a másik a sarokba, hogy csak tegyük bele ugyanazokat az eventeket még egyszer. És az meg ki lett tüntetve. Istenem. Az összes NFS be like. Kivéve a Most Wanted? Igazából, sőt. De mondanám, hogy a Carbon nem, de amúgy de a Carbon is. De a Most Wantednél ez nem érződik. Falon kéne menni? Figyelj, ezt meg tudom csinálni legit módon, úgyhogy... Ha meg tudok valamit csinálni normálisan, akkor szeretném megcsinálni normálisan. De az, hogy úgy tudok nyerni, hogy belemegyek a falba... És igazából most nem is azért panaszkodok, mert nyilván aki hardcore, megkeresi, meg ilyenek, az
Azt is nagyon elrontottam az elejét. Az meg fogja tudni csinálni, meg ilyenek. Itt azzal van baj, hogyha valaki casualként leül, és mondjuk játszana a játékkal, akkor nem tud. Jó, ez a run, ez kuka egyébként, de az első jó volt. Lesz-e majd nézőkkel online GTA? Hát figyelj, próbálkoztunk, senkit nem érdekelt, úgyhogy nem. Volt rá lehetőség, a halott teljesen a GTA, az már egy kuka játék. Legalábbis az online. Most van is elég grindolós. Hát hosszúak a versenyek, az oké. De legalább nem ugyanazt csinálod. Nem az a bajom, hogy hosszú az event. Hanem hogy beteszik ugyanazt az eventet újra és újra és újra. Akkor tényleg legyen csak hosszabb az event. Mert azzal még mindig kevésbé lesz problémám. Mintsem, hogy lenyomják a torkomon 5-ször. Gyök 2-vel driftelve bevettük a kanyart, gyönyörű. Jó. Viszont srácok, azt nyugtassatok meg, hogyha ledomináltam a napot, akkor azért ott hagyhatom. Tehát, hogy... Vagy csak akkor oké, hogyha tényleg mindet megnyerem. Mert akkor lehet, hogy hamarabb kapok idegösszeroppanást, mint hogy mindet megnyerjem. Akkor igen. Máté, én hiszek neked, de ha átver, akkor élőben nézhet végig egy idegösszeroppanást. Kiderülne, hogy csak bugos, hallod? Kész is lennék. De egyébként én úgy érzem, hogy a boost megváltoztatása segített. Legalábbis nekem jobbnak érződik az autó. Jó. Jó, talán ezzel a 3000-rel jók vagyunk, azt az AI ritkán éri el. Ha jön az Ebisu, na ott jók vagyunk szerintem. Legalábbis eddig az Ebisukon elég jól megvoltam. Mega speed, mega anger. Hallod, az announcer jobban élvezi ezt az egészet, mint én most, azt el kell, hogy mondjam. Basszus, Gyök 2-vel driftelek érted, és 400-500 pontot kapok érte a legvégén. Nagyon durva. Nem lenne rossz ez a drift, hogyha jó lenne. A mechanikája egyébként, ha bár nagyon fura, nem olyan rossz. Szerethető. Az csak. Yep. Good angle, így van. Az is good volt, hogy belecsúsztam a falba. Jó, figyelj, ez okés volt egyébként. Csak legyen meg ezzel együtt a domination. Track record broken. 40. Dominated. Köszi, Mikó, hogy itt voltál. Köszi. Jó, 10k bankba. Elhagyjuk a versenynapot. És hogyha nem vagyunk jók, akkor jön az idegösszeroppanás élőben. Oh!
Igen. Köszönöm, Máté. Na szóval. Autopolis. Figyelj, oké, szerintem azzal tudunk dolgozni. Itt tényleg szerintem a legnehezebb ez az első stádium volt. Ez kegyetlen volt. Oké, ugyanaz a újrahasznosított szemét event katalógus, de mindegy, jó van. Ha nem bullshit a flow, és meg lehet csinálni, akkor benne vagyok. Sokkal kevésbé zavar. De például ugye ugyanez volt a kritikám, amit felhoztam például az Underground 2-vel kapcsolatban, hogy ugyanazt az eventet ismételgetem a játék végén. Pedig annyi layout volt a játékban, hogy ez valami kegyetlen. Tehát, hogy tényleg, ami egy olyan régi játékot illet, úgymond, a katalógus lenyűgöző volt. És ugyanazt a két eventet nyomtam egymás után, csak a másik irányba. Mint valami hülye gyerek. Csak nem értem. Tehát, hogy... Mert egyértelműen tudták annó, hogy mi a franc kell egy kurva jó játékhoz. Csak néha úgy, hogyha megfeledkeznének róla. Na mindegy. Ez a layout egyébként elég jól meg van fejbe, ez amúgy tetszik is nagyon. Szerintem egy kurva jó layout. Nagyon fun. Na ez, itt van flow. Meg itt kapsz pontot is rendesen. Ez tetszik. Ezt nyugodtan berakhatják kétszer. Kíváncsi lennék, hogy vajon az ilyen nagyobb pontozási szakaszok változnak-e a kettő között. Tehát, hogy mondjuk, mit tudom én, a másik eventen itt kapsz több pontot. Jó, nem ennyit mentem pontosan az előző körben is? Nem. Jó. Underground is szerethetőbb lett volna, ha nem azzal az X layout-tal dolgozott volna? Egyébként az a helyzet, hogy tudom, hogy mondjuk ez részben az én hibám, amiért nem csináltam különböző autókat a különböző fajta eventekre. Ja, Unbound! Ja, jó! Ja, bocsánat, igen, én olvastam félre. Az a baj, hogy őszinte legyek, kijött, végigjátszottam, azóta hozzá nem nyúltam, úgyhogy arra már úgy nem nagyon mondanék véleményt. Na gyerünk! Azt is kéne valamikor játszani, de nem tudom. Azt sem tudom, hogy mi lenne a következő autós játék, amivel szívesen játszanék. A JDM-mel nagyon szívesen játszottam, vagy játszanék még. Mert azt tudom, hogy mindig dicsérem. És tényleg azért, mert úgy gondolom, hogy ez egy baromi jó játék. Nem volt a legjobb. Jó, fú, ez nem volt egy jó run, de pont megvan. Pedig nem volt rossz, csak aztán Battlefield, igen. Online része valamennyivel élvezhetőbb. Igen, egyébként az online-ra eléggé királyul odafigyeltek, meg elég sok contenttel kibővítették még megjelenés után az Unboundot. Ja. Hát igazából az a helyzet, hogy a legszomorúbb az az egészben, hogy akkor lett a stúdió elszakítva, amikor igazán fölvette volna azt a fétát, akkor lettek lenúkolva. Amikor már úgy igazán kezdték megütni a dolgokat. Mennyi pontot akarsz, basszeg? Mennyit? Tessék, itt az összes! Oh, hell yeah!
Jesus. Amúgy tudja, hogy meg lehetne ütni 10k-t egy runon. De ahhoz mondjuk szerintem kevés vagyok. Point police, azaz. Ó, kicsi levágás, ez belefér. Nem, ez már nem olyan jó, mint az előző. Az előző az túl jó volt. Csúsz be, ez az! Jó, pontot ezt megkaptuk rendesen itt is. Srácok, szerintem ezt meg fogom nyerni. Az AI benyom egy 8k-t a végére, én tudja, hogy leidalok. Nem jó. Nem nyom be. Oké. Kérdés? Újabb kérdés. Ha dominálok, de nem nyomom végig az összes eventet, akkor is kiléphetek, vagy muszáj az összes eventet megnyomni? Kibufogó még rálógott a pályára. De ja, az Unbound egyébként az nem volt rossz. Mármint az online-ja főleg. A sztori amúgy meg egy ilyen egyszer lazán játszható dolog szerintem. Egyébként az a szomorú ugye így, hogy el lettek szakítva a Battlefield miatt, hogy mi lehetett volna. Gondoljatok bele, hogy mekkora Need for Speed játékot kaphattunk volna, hogyha már ezekkel a tapasztalatokkal, meg mit tudom én, ezekkel az emberekkel nyomták, vagy hát álltak volna neki egy új játékot csinálni, basszus. Szerintem egyébként most így tényleg no joke, az lett volna a legjobb modern Need for Speed játék. Ahogy álltak ők az Unbound-nak a vége felé. Azt nagyon elnéztem, jó? Mindegy. Jó lesz ez még. Jó lesz. Ó, itt ahogy dominálok, rögtön jön a boss. Azt mondjuk élvezném, az jó lenne. Figyelj, amúgy amilyen tempóval itt szedjük a pontokat, lehet, hogy a 6 eventből 5 elég lesz. Ezek nagyon jó layoutok. Itt megvan a flow. Hát a Battlefield még biztos fog kapni contentet, ilyen post-launch contentet. Tehát, hogy az most az EA-nek a legnagyobb játéka a 2020-as évekre. Szerintem így pont. Tehát, hogy így most nagyon megütötték. A kod az most elég langyi lett, úgyhogy az is jó nekik, ugye. A beta nagyon nagy sikert aratott, ugye most már megjelent a full játék, és az is egyébként jól áll, amennyire én tudom. Úgyhogy... ja, az első pálya pont ez lesz. Hát kész, vége van. Vége van az RX-nek. Hát itt van flow. Egyébként jó lenne kipróbálni a Battlefieldet is. Gondolkoztam rajta, hogy mondjuk a story módot így végignyomni. Egy hóra kifizetni az EA-s előfizit csak azért, de nem tudom. Meg mondjuk a multit is kipróbálnám már akkor, hogyha már ott vagyunk, érted? Mi az a nagy cucc, amiért elveszik a Need for Speed-ünket? Ez a layout, kurva jó. Battle Royale próbáltad? Van neki ingyenes Battle Royale-a?
Mert spúr vagy. Hát figyelj, én is arról beszélek, hogy inkább egy előfizut fizetnék ki, mint hogy megvegyem a játékot. Tehát, hogy ez Magyarország, itt mindenki spúr. Közel vagyunk már amúgy a dominációhoz. Eddig ez mennyi? 3 event volt? Kb. A 3/4-énél vagyunk, úgyhogy a 4. eventtel már akár el is dönthetjük a dolgokat. Ingyenes, de azt hiszem nincs szóló valamiért. Mondjuk az a helyzet, hogy még mindig inkább valószínűleg maradnék annál, hogy megveszem az előfizut egy hónapra kipróbálni, mert a Battle Royale-ok nekem nem jönnek be. Lehet csak azért, mert old school vagyok, vagy nem tudom, de nekem még mindig az a peak, hogy egy COD PvP, egy Team Deathmatch. Vagy egy hardcore. Várjál már. Jó, most visszafelé megyünk. Oh, nice. Megnézzük így milyen. Az elejét elrontottam, azt tudom. Meg fölfelé is megyünk. Meg ez a pályának az eredeti haladási iránya. Jó, erre kell egy második run, ez nem túl jó. Többen rá lehet függni. Nem tudom, igazából én Battle Royale-t nyomtam egy csomót haverokkal, meg ilyenek. Nem nagyon tetszik a műfaj, hogy őszinte legyek. A régi kodok túlságosan jók voltak, meg aztán amikor jött az első Modern Warfare-ból az újított változat, az nálam nagyot nem. Ott retek sokat online-oztam. Unokatesóval mentünk, aztán írtottunk. Ez nagyon szűkös lett. Visszafelé nem olyan jó. Jó, az meg nagyon sok. Jó. Aha, ha megkapom az RX-et, nyomjam azzal a többi driftet, 4-es benne minden. Nice. Jobb az RX-7? Elhiszem, hogy jobb az RX-7, de minek vegyem meg, hogyha úgyis megkapom. Szólóban Siege-eztél sokat. Fú, nekem a Siege az... Hú, az olyan fura játék volt. Játszottam azt is egyébként egy csomót. De volt egy rövid korszak, amikor rengeteget Siege-eztem, és utána meg soha többet. Tehát, hogy nem tudom, a legtöbb ilyen játékot én így játszottam egy kicsit, és letettem. Az autósok azok, amik így nagyon velem maradnak. Nyilván, ki gondolta volna. Meg a sztori játékokat nagyon szeretem. Jó. Hát ez mondjuk éppen, hogy csak meg lett. Ja, éppen, hogy csak. Visszafelé nagyon-nagyon jó ez a pálya. Várjál, meg vagyunk. Azt mondtátok, hogy ha jó, akkor jön. Dreget ma akarom megcsinálni? Hát szerintem ja. Addig nyomjuk, amíg van idő. Ha úgy van, akkor be is fejezem ma.
Ha eljutnánk olyan sokáig. A Drift King. Drift. Ha! Ki gondolta volna? Oké. Nézzük. Na, ettől tartok egy kicsit. Race Event Drift. Jó. És most, na várjál, most akkor kérdés, hogy melyik irányba megyünk. Nem hiszed, hogy ma meg lesz? Legalább lesz még egy stream. Oké. Na, megérkezett az RX-7-es nagymenőnk. Oké. Amúgy nagyon szép az RX, szétrohadjon meg. Még ő a DK. A Donkey Kong. Mennyire dorki. Annyira imádom. Gondolom mindegyik őtök látta a Tokyo Driftet. De annyira jó. Ez megúhatatlan. Ó, sok! Nagyon sok! Kicsit nagy slunggal érkeztem oda. Mentem ennél jobbat. De elpicsáztuk. Jó, ugyanúgy 3 forduló. Gondolom ő azért el fogja érni a 4000 pontot. Nem úgy, mint az AI. Legalábbis egy kicsit csalódott lennék egyébként, hogyha még egy 4K-t se tudna összeszedni az AI. Bár ugyanakkor, ami a végső eventet illeti, mármint, hogy ha mondjuk lesz egy olyan dokkos run, na hát ott nekem annyi. Hogy tudod, mit visszaszívom, remélem az AI ugyanolyan kevés pontot szerez a boss is, mint a sima AI-ok. Mert kellemetlen lenne dokkokon elbukni ezt az egészet. Jó, gyerünk, érezzed! Na, jó van. Na, azért valamit oda pakolunk, na. Miért nem a 86-tal viszem? Hát ezt már nem is tudom, hogy ezt vettük vagy kaptuk. Szerintem ezt még kaptam a játék elején, ezt az autót. És ha működik, érted? Vágtunk rá egy ilyen budget monalizát, az jó van. Nem tudom. Pedig egyébként most van egy pár százezer kreditem, de... Jó szolgálatot tett eddig a Szilvike. Érted? És ki vagyok én, hogy itt kidobjam. Hello, Laci, hello, hello. Jó! És 15-öt csak vehettem? Akkor vettem. Már elfelejtettem. Nem tudom. Ez megvan kb. A játék eleje óta. Jól szolgált, úgyhogy nem akarom lecserélni. Nem érdemli meg. Ez szerintem jó. Oké. Jöhet. Dregre majd olyan kell, ami 796 alatt megy. Szerintem a Dodge-om az megy alatta. Vagy nem? 8-at mentem még eddig csak? Nem tudom.
Ja, de amúgy így is úgy is kell egy másik autó, most jut eszembe. Igen. A dragre így is kell egy másik autó, ezt már beszéltük is, mert a Dodge az America. És elszállnak a büszke amerikai rétisosok, és vele elszáll a Dodge is. Jó. Bezzeg most nem ad 6000 pontot az utolsó kanyaron, vagy hát ezen a kanyaron legalábbis. Jó, azt is úgy jól elkúrtam, de mindegy, majd a kövirán jobb lesz. Great Drift, hát... Más az elképzelésünk a Great Driftről, de mindegy. Oké. Szerintem amúgy, ja, a Suprát azt még jó lenne megjátszani. Amúgy is dicsértétek. Meg kell egy autó, ami lent marad a földön, úgyhogy... ja. Szerintem két kerékre megmarad a Dodge, és akkor a másikra meg lesz egy szikran. Értem, hogy két kerekezésre is jó, de... valószínűleg egyszerűbb, hogyha van erre is, arra is autó. Vége lehalt. Szia Laci, már köszöntöm. Hello. Minden autós játékban a Supra volt a drag. Subaru a körverseny. Jó autók egyébként, nem tudok rá, hogy is mondjam, rosszat mondani. Hello Ádám, na mondjad, mi a kérdésed? De mondjuk az a helyzet, annyi jó autó van ezekben a játékokban, hogy nem tudom, kisebb bűnnek érezném, hogyha csak kettőt használnék. Még ha csak a japánokat nézzük, akkor is. Jó, Kangoo bezzeg nincs. Hát na ez az. Ez az. Egy jó Kangoo. Igen. Azok voltak a szép napok. Nem volt havi traktorunk, srácok, októberben. Ó, vár, ez a visszafelé? Ó, ez a visszafelé szerintem. Na mindegy, majd meglátjuk. Húha Ádám, az a helyzet, hogy én már lehet, hogy kinőttem ezekből a dolgokból. Amúgy nem tök mindegy, hogy kiről van szó. Ha érzel valamit, akkor érzel valamit, azzal nem nagyon tudsz mit kezdeni. Sok, várj, talán nem, megtartom, várjál, megmentettem, nyugodjál meg. Jó, gyorsítsák ki, légy egyenesedjél. Jó, köszi. Azaz, gyerünk, csak a pálya szélén, úgy szépen. Hoppá! Talán nem kaptam meg a damage-et, nem tudom. A pont megvan, az a lényeg. Úgyhogy csak tedd, amit jónak látsz. Ha érzed, akkor érzed. Ez van. Itt érdekel, hogy micsoda. Legjobbakat? Milyen legjobbakat? Ghost of Yotait mikor folytatom? Hát ha minden jól megy, nem jön közben semmi olyan őrült dolog, akkor pénteken. Nem jó, haló. Jajjaj, kicsit bealudtam. Jó, szerintem, basszus, nagyon bealudtam, várjál, helyesítem.
4000 pont.